digitális világról érthetően. Ez a Postmodem. Talán Kuruc Imre emlékszik még rá, hogy pár évvel ezelőtt, amikor egyszer idézte nekem az internet penetrációnak a magyarországi pillanatnyi állását, akkor mondtam neki, hogy jó lenne egyszer visszatérni a weboldalatokra, mert hogy annyi érdekes dolog van. Hát most elérkezett ez a pillanat, amikor belenézünk az NRC piackutatónak a weboldalába, ami azért is lesz fontos, mert, és közben láthatjuk is az oldalt, hogyha valaki fölmegy az nrc.hu-ra, akkor van egy állandó elem, ami mindig ott van. Volt talán egy rövid időszak, amikor nem szerepelt, de most ott látható, meg is áll a böngésző, és a bal szélén látható, hogy internet penetráció, az éppen 82%-nál van. Én bele is kattintottam, és mindig találunk egy pillanatnyi képet arról, meg egy infografikát, hogy éppen 6,1 millió internet használó van Magyarországon. Tehát ez a 6,1 millió, ez a 82%, Imre? Ugye itt attól függ, hogy milyen célcsoportot nézzünk, mi a 82%-ot az 15-69 évesekre nézzük, a 6,1 millió az a 15 évesnél idősebb lakosságra vonatkozik. Nyilvánvalóan a 15 év alattiak is interneteznek nagyon nagy számban, sajnos őket nem tudjuk mérni, róluk nincsen ilyen pontos adat, úgyhogy ez egészen biztos, hogyha a gyerekeket is beleszámítjuk, akkor bőven 6 millió fölött van azért. Szóval ez a mutató az nrc.hu-n folyamatosan ott van, és ezt folyamatosan frissítitek. Havonta, két havonta? Alapvetően negyed évente frissítjük. Ugye ez egy olyan adat, amit mi is vásárolunk, ugye mi alapvetően online kutatásokat végzünk, ez pedig nyilvánvalóan egy offline kutatásból lehet meghatározni, hiszen aki nem internetezik, nem lehet online megkérdezni. Úgyhogy ezt mi is vásároljuk, ezt az adatot. Nekünk ez egy fontos adat egyébként is a különböző kutatásainkhoz, meg ez az adatbázis, amit ehhez használunk, és abban az igazad van egyébként, hogy volt egy időszak, amikor mi ezt nem publikáltuk a weboldalunkon. Egész egyszerűen úgy éreztük, hogy most már tulajdonképpen mindenki internetezik, ez kevésbé érdekes, hogy hány százalék az internet penetráció. Aztán jöttek az újságírók és kérdezték. Nem csak újságírók, ügyfelek is, meg tényleg sokan mondták, hogy ez eddig ott volt, mindig megszokták, felmentek az NRC weboldalára, megnézték, hogy akkor hányan is interneteznek Magyarországon, úgyhogy ez milyen kár, hogy már nincsen ott, úgyhogy újra tehát visszatettük ezt az információt. Egyébként nyilván egy ilyen honlap, és ez nem csak az NRC oldalára igaz, az szerintem azért alapvetően a kutatók cégeknek a weboldalára igaz, hogy ez ilyen kettős funkciója van. Ugye egyrészt egy vállalati oldal, ahol az ügyfelek, az érdeklődők megismerhetnek minket, kik vagyunk, mit csinálunk, milyen szolgáltatásokat nyújtunk, milyen termékeink vannak, és a többi módszertani dolgokat megismerhetnek. És van egy információs jellege, ahol megint csak akár ügyfelek, akár újságírók, de a laikusok is nagyon sok olyan információt találhatnak, adatokat, infografikákat, cikkeket, amelyek számukra érdekesek vagy hasznosak lehetnek. Egyébként egy NRC-hez hasonló piackutató cég számára a hitelességet is növeli az, hogy folyamatosan ilyen információk elérhetőek. Mindjárt erre visszatérünk, csak abba az irányba szeretnénk meg elmenni, és akkor folytatjuk a böngészést az nrc.hu-n, hogy ott található egy csomó olyan furcsa, érdekes újdonság, aminél most például megállunk, itt vannak ezek a szolgáltatások, szemkamera, ott van ez a második az ikonok között, én bele is kattintottam, és látható ott mindenféle érdekes további almódszer, hogy műsorteszt, meg videós teszt, YouTube videós teszt? Van sok minden, igen. A szemkamera és a műsorteszt nem ugyanazt jelenti. Mind a kettő nagyon érdekes, innovatív dolog. Ugye a szemkamera, amikor azt mondjuk, hogy szemkamera, akkor sokan gondolnak arra, amit így felveszünk egy szemüveget, és az egy kamera valójában, van ilyen is, mi nem ilyennel rendelkezünk, mi egy olyannal rendelkezünk, ami monitorba van beépítve, és a monitoron való, amit monitoron meg tudunk jeleníteni, azzal kapcsolatban tudjuk vizsgálni, hogy mit látnak az alanyok. Tehát például ez lehet egy weboldal, ugye ilyen weboldal használhatósági usability vizsgálatokra lehet például használni, hogy mit vesznek észre, mit nem vesznek észre, vagy akár... Így készülnek azok a hőtérképek, amikor megmutatja, hogy melyik pontját nézik a legtöbbször. Melyik pontját veszik egyáltalán észre, melyikre fixálnak hosszabb ideig, mi a tekintetnek az iránya, hogyan vándorol. Ez bármi, amit egy monitoron meg lehet jeleníteni, ezt meg lehet nézni, ez lehet egy plakátnak, egy hirdetésnek is a képe, vagy egy reklámfilmet is így lehet elemezni. Tehát ez a szemkamera. A másik, amit említettél, a műsorteszt, az egy másik érdekes módszer, az pedig tulajdonképpen azt jelenti, hogy akár egy reklámot, vagy egy műsornak egy kisebb részletét, mondjuk egy online kérdőívben bemutatunk, és egy kis csúszkával a válaszadók tudják valós időben, tehát a film nézése közben húzgálni a csúszkát, hogy tetszik-e neki az adott jelenet, vagy nem. Ez lehet
reklámspotokra gyakran használjuk, de akár egy bármilyen műsornak, rövidebb műsornak a bemutatásakor lehet használni. Van még jó néhány más módszer, meg leírás is az nrc.hu-n, úgyhogy érdemes böngészni. Még egy dolgot szemeltem ki magamnak, és akkor kukkantsunk tovább a böngészőnkben, mégpedig az aktualitások, ugye rögtön a kiinduló oldalatok tetején a hírek találhatóak. Hát hogy társas játékokkal is foglalkoztatok, Imre? Hát ugye az, hogy tényleg rengeteg cikk meg hír van, és aki nem szakmabeli, vagy nem akar piackutatást megrendelni, és nem ez a módszertani dolgok érdeklik, vagy az, hogy egyáltalán mit lehet tőlünk rendelni, azoknak nagyon sok ilyen, azt gondolom, izgalmas cikk is van, és valóban, bár mi egy online kutató cég vagyunk, és most tényleg lassan 20 évesek, és tényleg az internetnek a vizsgálata az így összefonódik velünk, és talán ezért is járnak például az internetpenetrációt nézni az oldalunkra, de azért nagyon sok olyan kutatást csinálunk ügyfeleknek is, meg egyébként publikálás céljából is, ami nem kötődik az internethez, vagy nem biztos, hogy szorosan kötődik, és ilyen mondjuk valóban ez a társasjáték kutatás is, ami szerintem egyébként azért érdekes, mert pont, hogy kicsit a digitális világ másik oldalát, vagy a ellenpontját mutatja meg. Ez a cikk, amit talán érdemes elolvasni, főleg így karácsonytáján, mert egyébként nagyon sokan vesznek karácsonyra társasjátékot, van egy új reneszánsza szerintem a társasjátékozásnak, meg egyébként az ünnepek általában alkalmasak arra, hogy kicsit összejöjjenek az emberek, a család, és előkerüljenek a társasjátékok, és játszanak. Szóval, hogy azt tapasztaljuk, hogy a fiatal generáció körében is nagyon népszerű a társasjáték, tehát amellett, hogy ők a digitális világban szocializálódtak, meg már abban élnek, meg tényleg, hogy elhangzott is tulajdonképpen már a Z generációban, de már tulajdonképpen még az Y generációban is szinte mindenki internetezik Magyarországon, és emellett azért a társasjátékok, az offline társasjátékok is nagyon népszerűek, és a nagy többség szokott azért valamilyen rendszerességgel játszani ilyesmit. Úgyhogy ez a cikk erre is rávilágít, amellett, hogy szerintem nagyon szórakoztató, és meg ki tesztelheti, hogy neki mi a kedvenc társasjátéka, és vajon az a top listán hányadik helyen áll. És itt a híreitek között, hogyha jól sejtem, akkor néhány hét múlva feltűnik majd egy újabb hír, ami a karácsonyi webes vásárlásokról szól. Úgyhogy én akkor már is mondom neked, hogy ha az elkészült az a kutatás, akkor majd januárban, februárban, nem tudom mikor így van, lesznek hát adatok. januárban fogjuk ezt a kutatást elvégezni, ugye minden évben általában ugye az elkereskedelmet, online vásárlást azt rendszeresen kutatjuk, és nyilván így karácsony után ez egy izgalmas kérdés, hogy idén vajon mennyien vásároltak az interneten karácsonyi ajándékot, és milyen tapasztalataik voltak. Adatfelvétel az most zajlik, ugye? Nem, az majd a karácsony után lesz január. Tehát ugye véget ér a karácsonyi időszak, akkor kérdezzük meg, hogy mik voltak a tapasztalatok. Addig ha már karácsony, akkor ajánlom, hogy ha tényleg valaki felmegy az nrc.hu-ra, van egy kis rész, ahol infografikákat találhat. 2017. decemberében, tehát tavaly készítettünk egy infografikát, abszolút nem digitális témáról, a karácsonyról. Ott is toplisták vannak, kedvenc karácsonyi dalok, kedvenc karácsonyi filmek, miket eszünk karácsonykor, egyáltalán mit jelent számunkra a karácsony, erről van egy infografika, ezt érdemes böngészgetni, és talán így az ünnepet meg lehet vele alapozni. Hát köszönöm szépen, Imre, a kis összefoglalót a webhelyetekről, és akkor januárban vagy februárban folytassuk majd akkor ezzel az említett témával. Eddig tartott ma a Postmodern című műsor, és ahogy az elején említettem, ez az idei utolsó adásunk. Legközelebb nem 2 hét, hanem 3 hét múlva jelentkezünk, egész pontosan január 8-án lesz az első 2019-es műsorunk, amit együtt készítünk persze a barátainkkal, úgyhogy én most megköszönöm a hallgatók és a nézők egész éves figyelmét, illetve a barátaim, a munkatársaim segítségét is itt a műsorban, és akkor január 8-án újra jelentkezünk, és várunk benneteket, önöket itt a YouTube-on, illetve az összes olyan csatornánkon, ahol a tartalmainkat közzétesszük. Köszönöm szépen a figyelmet, és köszönöm Kuruc Imrének a részvételt a mai műsorban, valamint Horváth Ádámnak is, akit jövőre is várunk többször majd ide a műsorba, és akkor most elbúcsúzom, viszonthallásra, viszontlátásra.